Nagy szeretettel üdvözlöm Hanna szítársunkat az Egyesült Királyságból, aki azért csatlakozik hozzánk, hogy megossza a személyes felépülésének a történetét, illetve a programmal kapcsolatos tapasztalatát, erejét és seményét, és mindezek után az első lépésre fókuszálva is beszéljen nekünk a tapasztalatairól. So the warmest welcome goes to Hanna C., our fellow from the UK. Thank you so much, Anna, for taking the time to join us and share with us your experience, strength, and hope about your recovery, about the program, with a special emphasis on step 1. So take it away. Thank you so much. Hello, everyone. My name is Hannah. I'm a compulsive overeater, and I'm from London in the UK. Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit. Hanna vagyok, kényszeres túllépő, és Angliában, Londonban élek. Thank you so much for having me here. I'm very, very grateful. I have done a lot of new things in OA, but this is the first time I've ever had a shared translated line. Nagyon-nagyon köszönöm a meghívást, hálás vagyok, hogy itt lehetek. Sok újdonságot kipróbáltam már az OA-ban, de ez az első olyan alkalom, amikor tolmácsolással tartok bevezetőt. I will apologize in advance. I normally like to eat as I go, but I was worried, so I have notes. So if you see me looking down at notes, it's because I was panicked and nervous. So apologies in advance. Szeretnék egy bocsánatkéréssel indítani, mert úgy általában így spontán fűzöm a szót, de most annyira izgultam, hogy leírtam a bevezetőmet, úgyhogy ha lepillangatok, akkor az ezért van, és hát ezért elnézést kérek. So I find what's helpful is I normally start with some of the numbers because I find that's helpful for people to understand a bit more about my story. And I came into OA in July 2018. I was nearly 29 years old and I weighed 180 kilos. Szeretem a számokkal kezdeni, mert úgy ez ilyen konkrét képet, meg elképzelést ad a másoknak arról, hogy hát hogy is kerülök én ide. 2018. júliusában érkeztem az OA-ba, akkor majdnem 29 éves voltam, és több mint 180 kiló volt a súlyom. So I have now been abstinent for just over 5 years. And in that time, I have lost 85 kilos. Több mint 5 éve vagyok abstinens, és ez alatt az idő alatt 85 kilótól szabadultam meg. I am also really clear that I ate and I got to the size I did because at one point the food worked. I needed it. I liked the effect of the food. És hát az számomra nagyon egyértelmű, hogy azért is ettem ennyit, és azért is nőttem ekkorára, mert volt az életemnek egy olyan pontja, vagy olyan szakasza, amikor működött az étel, tehát hogy tudtam használni az ételt. For me, what happened was that at one point I ate and the cost wasn't very high. But every time I ate compulsively, the cost got higher and higher. Tehát az történt, hogy volt egy olyan pont, amikor sokat ettem, de ugye annak még nem volt egy túl nagy ára, de minél többet ettem, az ár annál inkább megnövekedett, annál többet kellett fizetnem az evésért. And then at one point, the cost suddenly outweighed the benefit. The food didn't do what it used to do for me. But by then it was too late and I was already a compulsive overeater. És hát eljött az a pont is, amikor már a költség sokkal nagyobb lett, mint a haszon. Tehát sokkal nagyobb árat kellett fizetnem, mint amennyit nyertem az evéssel, de úgy akkorra már eljött az a pont, amikor nem tudtam abba hagyni menni, mert kényszeres túlélővé váltam. Food gave me so much for so long
and it did keep me alive for a long time. And then it stopped working and it became the thing that was killing me. And that was really painful. Az étel az nagyon sokáig, nagyon sok mindent adott nekem, és az igazat megvalva sokáig ez is tartott életben, de aztán eljött ez a pont az életemben, amikor már megfordult ez a helyzet, és hogy az étel volt az, ami hát a pusztulásomat okozta, vagy a halál felé vezető utat jelentette, és ugye ez már egy nagyon fájdalmas időszak volt. I think denial was a really large part of my illness. I struggled to really accept what I was seeing in the mirror and the realities of being in that bigger body because it was just too painful. Szerintem a tagadás ez egy nagyon fontos összekevője volt az én betegségemnek, hogy például nagyon nehéz volt szembenéznem a tükörképemmel, mindazzal, amit láttam a tükörben, mert hogy túl fájdalmas volt. I think I'm quite smart and this illness doesn't make any sense. I looked at myself and I looked what I was doing and I didn't understand it. And so denial was the only way I could keep going. Hát ugye ez a betegség, ez nem a logikára alapoz. Ugyan láttam, hogy mit csinálok, és láttam, hogy mit tesz velem a betegség, de hogy ez nem volt elég ahhoz, hogy megállítson, attól még ugyanúgy megtettem mindazt, ami tájékoztatott engem. What I learned from the big book is that this illness gets worse, never better, when left alone. And for me, the illness just had to get really bad before the denial left. És hát ebben, hogy ezt elviseljem, egyedül a tagadás segített engem, és ezt a nagykönyvből én azt tudtam, ezt szaboltam meg, hogy nagyon, nagyon súlyosá kell válni a betegségnek ahhoz, hogy ez a fordulópont el tudjon jönni. És hát ez volt az én történetemnek a lényege is, hogy már nagyon súlyos állapotba kerültem, amikor abba lehetett hagyni ezt a tagadást, szembe tudtam nézni ezzel, ami van. For a long time, I just thought I was fat. I just thought I was big. I didn't realize it was a problem with food. I had to wait for the food to become so crazy, I couldn't ignore it anymore. Egészen sokáig azt gondoltam, hogy hát, hogy én kövér vagyok, meg ilyen nagy darab vagyok, és nem gondoltam, hogy bármi más problémám lenne, nem gondoltam, hogy az étellel van gondom, így aztán az ételnek annyira el kellett már uralkodnia az életemben, annyira el kellett szabadulnia, hogy ezzel szembe tudjak nézni, hogy valójában az étellel van gondom. I remember ordering a takeaway, a delivery, and the food turned up late, and I was so angry that my food was late. I screamed at this delivery driver and probably made him feel terrible. Emlékszem, hogy egyszer házhoz szállítást rendeltem, tehát ételt rendeltem, és csúszott a kiszállítás, és hát annyira borzasztó ideges lettem, hogy fejhangon üvöltöttem a futárral, ami hát valószínűleg borzasztó érzéseket keltett benne, de hogy egyáltalán nem tudtam kontrollálni az indulatomat. And then the food was cold, it was soggy, it was disgusting, and I ate all of it. És akkor hidegen, megdermedve, összeesve érkezett meg a megrendelt ételem, de hát ettől én ugyanúgy az utolsó morsáig mindent bezabáltam. And I didn't enjoy it. It didn't work. It wasn't fun. And I asked myself, why are you eating this? And I didn't have an answer. És hát én nem éltem benne örömömet, nem ízlett, nem segített, egyáltalán nem volt benne semmi jó, és akkor föltettem magamnak a kérdést, hogy akkor miért eszem meg, miért csinálom ezt, és nem volt rá válaszom.
I remember another time where I went to a nearby pizza shop, and while I was waiting for my pizza to be ready, I ended up stealing food off a stranger's plate that had been left unattended. És aztán eszembe jött egy másik ilyen helyzet is, amikor egy közeli pizzázóba mentem el, ahol rendeltem kaját, és amíg készítették, hát nem tudtam kivárni, hogy ne kapjam az ételt. Addig egy idegennek a tányérjáról loptam falatokat, és elkezdtem megenni az ő kajányát. I was so full of shame and so embarrassed that I couldn't think of a lie to explain why I would do something like that. There's no way I could be in denial and do something that shameful. És hát ez annyira borzasztó élmény volt, annyira szégyeltem magam, és annyira zavarba volt ez az egész, hogy ott már megállt a tudományom a tagadással, tehát nem tudtam ilyen hazugsággal előrukkolni, ami megmagyarázott volna egy ilyen viselkedést. And then when I started working the program, I look back over the years that my eating had got to that point, and I saw more and more behaviors around food I didn't even realize were a problem when I was doing them. 10 minutes. Amikor beérkeztem a programba, és akkor így elkezdődött a felépülésem, akkor visszatekintve a korábbi évekre, egyre több hasonlóan problémás viselkedést fedeztem föl, amit akkoriban, amikor éppen úgy viselkedtem, vagy azt történt velem, egyáltalán nem gondoltam problémásnak. I think my behaviors around food were so normal to me that I didn't see them as a problem. And it wasn't until I came into recovery and heard people saying the same stories that I realized that was not a normal way to behave around food. Tehát ahogyan én viselkedtem a kajával összefüggésben, ez annyira normális volt az én számomra, hogy nem tudtam felfedezni azt, hogy ezzel bármi probléma is lenne. Ezt csak akkor kezdtem el meglátni, amikor már felépülésben voltam, itt voltam a programban, és hallottam másoknak a megosztásait hasonló cselekvésekről, megviselkedésről, amikor igazán rá tudtam látni arra, hogy ez egyáltalán nem normális. I knew about OA because my mum used to go to OA when I was a teenager, but she quit and didn't go to it and doesn't go to it anymore. So I knew about it, but I didn't really think it was for me until I realized it was the problem with the food, not my weight. Én ismertem már korábbról az OA-t, mert ugye az anyám is járta az OA-val, vagy legalábbis bejött, aztán egy idő után itt hagytam, mert úgy döntött, hogy ez nem ez az ő útja. És hát én is azt gondoltam eleinte, hogy nem nekem találták ki az OA-t, egészen addig, amíg rá nem eszméltem arra, hogy nem a súlyom a probléma, hanem az ételhez való viszonyom. I went to my first meeting. It was in a church. It took me a long time to pluck up the courage to go. And when I went, I didn't understand what anyone was saying, and I cried the whole meeting. Hát nagy nehezen elmerészkedtem az első gyűlésre, előtte sokáig kellett összekapirgálnom a bátorságomat, hogy elvigyem magam. Nem túl sok mindent értettem abból, hogy miről beszélnek a többiek, és hát az elejétől a végig is sírtam. Egy templomban volt a gyűlés. I didn't know what it was at the time, but now I know that was God. For me, if I start crying and I don't know why, that is my higher power. It is my higher power telling me to keep going.
Akkoriban nem tudtam, hogy miről szólnak a könyveim. Utólag visszanézem, most már biztos vagyok benne, hogy ez a felsőbb erő Isten hangja volt. Tehát, hogy azóta megtapasztaltam azt, hogy valahányszor elerednek a könyveim, és nem tudom pontosan, hogy miért sírok, az a felsőbb erőmnek a jelzése arra, hogy jó az irány, menj tovább. So after a couple of months of going to meetings and doing everything other than getting a sponsor, I finally got a sponsor and started working the steps, but it took me a while. Néhány hónapig dekkoltam a gyűléseken, minden más csináltam, nagyon serényen, csak szponzort nem kerestem, és akkor néhány hónap után eljutottam arra a pontra, hogy mégiscsak elköteleződjek egy szponzorral együtt dolgozni, de hát eltartott ez nekem egy kis ideig. I think I know myself well enough to know that when I was going to start, I was going to do it and I was going to do it fully and I was going to do it properly. And I think that's why I put it off for so long. Szóval elég jól ismerem magam ahhoz, hogy tudjam, hogy amikor belevágok valamibe, akkor azt tényleg csinálom, és azt teljesen és rendesen csinálom, és végig is csinálom, és hogy talán ezért hallgattam egy kicsit, mert hogy hogy ezt a nagy munkát nem volt könnyű elkezdem. So once I started working with a sponsor, I did phone calls with her every day. We spoke about what I was eating. I had a food plan that she gave me, and then once a week we would do step calls where we would go through the big book together. Amikor aztán elkezdtem szponzorral dolgozni, akkor először is minden nap beszéltem vele telefonon, felhívtam, és havonta kaptam feladatokat, és hetente volt telefonon lépésmunkánk, amikor együtt olvastuk a nagykönyvet. My food plan is the same as what my sponsor has, but I've adapted it and grown over the years. I have 3 meals a day, no sugar and no white flour. És hát tőle kaptam egy étkezési tervet is, amit követtem, és az évek során ugyanez maradt az étkezési tervem, amit a szponzoromtól kaptam, ez az ő terve, de hogy így a saját magamra szabtam, ami azt jelenti, hogy 3 étkezésem van naponta, nem eszem cukrot és fehér lisztet. I am really clear that a food plan without the steps is a diet, and it won't work for me, at least, without the steps to go alongside it. Azzal nagyon is tisztában vagyok, hogy a lépések nélkül egy étkezési terv az nem jobb egy diétánál, vagy fogyókúránál, és nekem önmagában az étkezési terv nem működik, hogyha lépéseket nem teszem mögé. So when I first put the food down, the only way I can describe it is that I was crazy for the entirety of step 1. I was mad. Amikor először letettem az ételt, hát azt leginkább úgy tudom leírni, hogy hogy így megkattantam. Szóval teljesen megbolondultam. Az első lépés teljes hosszáig ki is tartott ez az. The best way of describing it is it felt like I was falling and I didn't know where I was going to land. I had used food for everything in my life, and now I didn't have that. It felt like I had nothing. Úgy tudom leginkább érzékeltetni ezt az állapotot, hogy olyan volt, mint hogyha zuhannék, de fogalmam sem volt, hogy hol fogok landolni, mert hogy minden korábbi helyzetben az ételt használtam, és most, hogy letettem az ételt, nem volt semmi kapaszkodóm, és hát ez nagyon ismeretlen volt. My abstinence date is the 12th of December. So I started being abstinent right before Christmas. And that whole first Christmas, no one in my family really knew. And all of them were very worried. I just spent the whole Christmas crying and panicking.
Valahogy az abszinenciám kezdőpontja az december 12-e volt, és hát ez az első karácsony így nem volt piskóta. A családomból senki sem volt képbe azzal, hogy mi megyek keresztül, és mindenki halálra aggódta magát, mert ugye én felváltva zokogtam, meg pánikoltam. What my sponsor just told me is to hold on, and no matter what, just don't pick up the food. Akkor a szponzorom azzal biztatott, hogy tartsak ki, és bármi történik, ne legyen fel, ne kezdjék el. And it did get easier. It took, it wasn't as long as I thought it was, but those first few weeks were really, really tough. I had white knuckle abstinence. Szóval ugye aztán idővel könnyebbé vált ez, és különben nem is tartok ez a nehéz időszak olyan hosszan, mint ahogy előtte gondoltam volna, de azért itt az első hetekben ilyen összeszorított, fenekű abszinenciám volt. And I think the main difficulty for me with step one was grief. There was a lot of grief that came with accepting that I am powerless over food and my life is unmanageable. És hogyha az első lépésemre gondolok, akkor nekem a legnehezebb ebben a gyász volt, mert hogy azzal, hogy elfogadtam, hogy tehetetlen vagyok azért terel szemben, és hogy az életem irányíthatatlanná vált, egy csomó veszteség elgyászolása is megérkezett. Not only was there grief in accepting that I am compulsive overeater, there was a grief in accepting that my future wasn't the magical future I hoped for. I had to grieve the fantasy. Nem csak azt kellett elgyászolnom, hogy akkor itt szembenézek azzal, hogy én bizony egy kényszeres túlevő vagyok, hanem a jövőmet és azzal kapcsolatos hátrányaimat is el kellett gyászolnom, mert hogy tehát akkor ezek szerint nem minden olyan csodálatosan és fantasztikusan fog alakulni, ahogy én ezt elképzeltem. 2 minutes on. The spiritual principle for step one is honesty, and I think that was the exact opposite of my denial. And I needed to be honest with myself, my sponsor, and the program in order to get rid of that denial. És hát az első lépésnek a spirituális alapelve az őszintesség, ami szöges ellentétben állt az én korábbi tagadásommal. Így aztán nagy szükségem volt arra, hogy őszinte tudjak lenni a szponzorommal, önmagammal és másokkal szemben, vagy mások felé, hogy meg tudjam haladni ezt az őszintével, ezt a tagadást. And even now, if I feel that I am going off into fantasy, which I do a lot, then I know I'm not being honest about something. I need to live in reality. My illness means that I don't get the luxury of living in reality, of living in fantasy. És a mai napig nekem ez egy ilyen jelzés, hogy amikor elkezdek belecsúszni az álmodozásba, akkor tudom, hogy valamivel kapcsolatban nem vagyok őszinte, mert hogy a betegségem az azt is jelenti, hogy nekem muszáj a jelenben lennem, és a realitásban lennem, és nem adatik meg számomra az a luxus, hogy álmodozzak. And I did spend a long time in step one, and actually I think that's really helpful for me, and it is a really solid foundation to build the rest of my program on, and I don't regret that at all. Elég sok időt töltöttem az első lépésben, amit egyáltalán nem bánok, mert hogy így tudott kialakulni, vagy megteremtődni ez a fajta szilárd alap, amire a programom és a lépéseim maradéka, vagy hátralevő rá tudott épülni. And I could talk for many, many hours about all of the steps. But I just wanted to also quickly mention about step 9, because the step 9 promises happened for me in step 9. És hát nagyon sok órát tudnék még mesélni a lépésekről, de most szeretnék egy
néhány mondat elejéig átugrani a 9. lépésre, mert hogy számomra teljességgel megvalósultak, vagy valóra váltak a 9. lépés ígéretei. I was absolutely terrified of step 9. It was one of the few things I knew about 12-step programs before I joined one. But if anybody here is nervous about a step 9, please don't be. It was amazing. De halálra rettegtem magam a 9. lépéstől, még a közelébe se jártam a 12 lépéses programuknak, de erről már hallottam, hogy ott van a félelmetes 9. lépés, és hát csak annyit szeretnék mondani mindazoknak, hogyha van itt valaki, aki hasonlóan retteg a 9-től, ne fedjétek, mert hogy csodálatos. One of the biggest transformations has been the relationships I have with people in my life. And those were in particular transformed in step 9. And I didn't even realize in step 1 how damaged those relationships were, but I healed them in step 9. És hát az egyik legnagyobb átalakulás, ami megtörtént velem vagy bennem, az az emberi kapcsolataim átalakulása volt, és ugye ez leginkább a 9. lépéshez köthető, ott nagyon sokat gyógyultak ezek a kapcsolatok, és hát ennek nem is voltam tudatában, mondjuk az első lépésem táján, hogy mennyire megrongálódtak a kapcsolataim másokkal. Because it was easy to accept that I was powerless over food in step 1, but I didn't really accept that my life was unmanageable. That's the second part. And I thought I was okay. I've got a job, I've got family, I'm okay. But the more I worked this program, the more I realized my life was not manageable in the food at all. Szóval ugye az első lépésnek az első fele, az könnyebben ment nekem, az, hogy hogy elfogadjam, hogy tehetetlen vagyok az étellel szemben. A második felével kapcsolatban azért voltak fenntartásaim, mert ugye az életem irányíthatatlan volt, mert azt éreztem, hogy van munkám, van családom, és hogy nincsen ezzel meg probléma. I know I'm running out of time, but I just want to say that what recovery has given me is beyond my wildest dreams, and it's so much more than the weight. És hát tudom, hogy lejárt az időm, de hogy azt hadd mondjam még el, hogy mennyire elmondhatatlanul sokat kaptam a felépüléstől, és hát elképzelhetetlenül többet, mint pusztán azt, hogy a súlyom rendezünk. I didn't realize how unmanageable my life was, like step 1 told me, but that's not the case anymore. My life is manageable. It's not perfect, but I know how to deal with life when things happen now. Hát gőzöm se volt arról, hogy mennyire irányíthatatlan az életem, ugye erről szól az első lépés, de most már nem is ez a helyzet, mert hogy itt irányíthatóvá vált az életem, mert hogy tudom azt, hogy mit kell tennem, amikor mindenfélék történnek. My higher power shows up for me in very unexpected ways, and I am often guided in unexpected ways, but I have grown in faith in this program, and I trust that I will be okay and that I have what I need to get through, whatever happens. A felső bennem egészen meglepő formákban jelenik meg, vagy köszön be nekem, és hát nagyon sokat alakult, megfejlődött a hitem, amióta itt vagyok. Megtanultam elfogadni ezeket a jeleket, és megtanultam abban hinni és bízni, hogy akármi is történik, a dolgok rendben lesznek, és én is rendben leszek. És megkapom mindazt, hogy átmehetek ezeken a nehézségeken. I don't need to turn to food, deal with it. Food used to be the only solution
and also the only problem. And now it's just not a part of my life in that way. I have peace and neutrality around food. It doesn't affect me anymore. És hát most már nem kell az ételhez nyúlnom ahhoz, hogy megbirkózzak ezekkel a történésekkel. Régen az egyetlen megoldásom, és aztán az egyetlen probléma is volt az étel, de most már ott van bennem az a békesség, és az ételsemlegesség, amit egyáltalán nem kell az étellel foglalkozni, mint folytában. I have learned a lot from working this program, and I know that my best days, my worst days in recovery are better than my best days beforehand. Nagyon sokat tanultam a programban, és azt is látom, hogy a programban eltöltött legrosszabb napom is sokkal jobb, mint a megelőző időszak legjobb napjai voltak. I've had a lot of health problems over the last few years, and for me, my physical recovery is not just losing weight. Physical recovery is also now looking after myself, even with all of those health problems. Az elmúlt évek során sok egészségügyi problémám adódott, tehát már nekem a fizikai felépülés az nem csak azt jelenti, hogy ügyelek a súlyomra, vagy megtartom az egészséges testsúlyomat, hanem azt, hogy jó gondját viselem magamnak. I was diagnosed with early menopause, and I have also had lots of problems with my teeth as a result of my illness. Korai menopauzát diagnosztizáltak nálam, és a betegségem következményeként nagyon sok gondom volt a fogaimmal, nagyon megsínlették a fogaim a betegségemet. I have spent thousands of pounds fixing my teeth. I am going to have braces soon, which I'm not looking forward to at all. I'm still very vain, apparently. And I also am frequently in the hospital getting checks and tests and similar. Nagyon sok ezer fontot költöttem a fogaim helyreállítására, és nem soká fogszabályzót is föl kell tetetnem, amit hát egyáltalán nem várok, úgy tűnik, hogy a hiúsággal még mindig van ügyem. Emellett pedig rendszeresen kell kórházba mennem mindenféle orvosi vizsgálatokra, kontrollra. But what this program has given me is a relationship with my body that means I do show up to those appointments. I will go and get the braces at some point. Because before I was just in denial about my body, and I'm not in denial about my body anymore. I look after it. És hát a program többek között azzal is megajándékozott, hogy egy ilyen élő ellenem viszonyomban, kapcsolatomban a testemmel, ami azt jelenti, hogy igenis elmegyek ezekre a kontrollvizsgálatokra, és egy ponton nekidurálom magam a fogszabályzónak is, mert hogy korábban a tagadásomnak az is a része volt, hogy nem voltam ezen kapcsolatban a testemmel, és nem szoroztam bele. How much time do I have? You're at time, Hannah. I'm at time now. Okay. Yeah. I'll just end on one thing then, because it's something I don't hear many people talk about, and I want to talk about it very quickly. One of the things that I was most afraid of before I started step 1 was having loose skin. Szóval, hogy tudom, hogy már kimentem az időből, de hogy egy dologról még mindenképpen szeretnék mondani, mert hogy nagyon keveseket hallok erről beszélni. Az első lépés előtt én nagyon féltem attól, hogy lógni fog a bőrön. And after losing 85 kilos, yes, I have a lot of loose skin, and actually it's okay. És hát 85 kiló fogyás után tényleg elég sok extra lógó bőrön van, de hogy ez így oké. And
I will just end that in unexpected ways, my higher power has allowed for me to have my loose skin surgically removed on the NHS in the UK for free, which never happens. És akkor szóval, hogy a illusztrálandó a felső belünk kiszámíthatatlan útjait. Képzeljétek, hogy úgy tűnik, hogy lehetőségem nyílik arra, hogy OAT támogatással, állami finanszírozással műtétünktől megszabaduljak a felesleges bőrömtől, ami Angliában hát csodaszámba meg sose történik meg. I didn't ask for it. It's being offered to me. And if it doesn't happen, I'm okay. I'm now just waiting for the date for the surgery. Nem kértem ezt, hanem ajándékként, vagy lehetőségként kaptam meg, és hogyha mégsem történik meg, azzal is rendben vagyok, most éppen várom a műtétnek az időpontját. So the only thing I would then end on is what I tell my sponsees, and I hope this translates, but give yourself permission to be surprised. Maybe God will do something unexpected. Valahogy én azzal fejezném be a bevezetőmet, hogy a szponzorájaimnak azt szoktam mondani, hogyha beleveszed a pakliba azt, hogy meglepetések is érhetnek, és ott van erre nyitottságod, akkor lehet, hogy a felső belőd bekever egy-két meglepő napot a pakliba. I will leave it there. Thank you so much for having me here today. I'm very grateful to you. És akkor ezzel be is fejezem, és nagyon köszönöm a meghívást, hálás vagyok éppen. Thank you so much, Hannah. I will stop the recording.